A tűz az utcai szobában keletkezett, a hivatalos vizsgálat azonban nem tudta megállapítani, hogy mi okozta. Ebben a szobában volt minden értékük, ruháik, dokumentumaik, könyveik, de még a fiatal házasoknál ajándékai is. Nagyon borzasztó volt az az érzés, alakodalom után 10 óra tájban, amikor nem volt hova leülni. De most már van helyünk annyi, hogy tudunk hol aludni. Az első döbbenet után a családfő Mikuska Károly igyekezett lelket verni a többiekbe. Hát a várostól kaptunk 60 ezer dinárt segít, a Vöröskörösztől kaptunk csomagot, ilyen tisztító szereket, meg meszet, nem tudom pontosan. Akkor az egyik iparostól kaptuk ezeket a sárdeszkákat a plafonra, meg felajánlották az két utcai ablakot, meg két ajtót, hogy azok majd lesznek a jövő héten. Meg hát így a barátok, ismerősök is segítettek pénzzel is. Szerencse a szerencsétlenségben, hogy az alsó épület épségben maradt, a család most ott húzódik meg. Mára a fürdőszobát helyrehozták, ott már van villanyvilágítás is, a többi helyiség rendbetétele pedig folyamatban van. Aki nem tud mit adni, a munkájával vesz részt a felújításban. A család már kapott felajánlásokat, de sóderre, homokra, cementre, festékre és egyéb építőanyagra, meg persze bútorra is szükség lesz. Ami legjobban hiányzik most az edénymosónk, ami teljesen tönkrement. A többi gépeink is elég jól megviselte őket ez a tűz. Minden nagyon kormos lett nálunk, és azt nagy síkálás árán meg tudtunk nagyon sok mindent menteni, tányérokat, ilyesmit. De ezekből azért nincs minden meg. Mikuskáig reggeltől estig a ház rendbetételén dolgoznak. A családfő szerint az épület lakhatóvá tétele nagyjából egy hónapig eltarthat. Akik munkájukkal szeretnének segíteni, keressék fel őket a Kalász utca 21-es szám alatt, tárgyi felajánlásaikat viszont megtehetik a család 024 873 412-es telefonszámán. Azok, akik pénzadományjal is hozzá tudnának járulni Mikuskáig boldogulásához, fiatalabbik leányuk Mikuska Judit folyószámlájára fizethetik be adományaikat a Komerciális Bankban.